Sziasztok srácok, most felmutatom itt a lockeremnél ezeket a cuccokat. Esésekből nincs sok, van 35, így tessék. Egy darab Jordan van, még soha sem használok. Gliderből van 56, ezt az Eminemnek az Icon Z-jét szoktam használni, meg ezt a Renegade Rider-t. Pickaxe-ből ezt a Harley Hittert használom, többit amúgy nem, nagyon. Black Blingből ezt szoktam használni, még ezt. Amúgy nem szoktam még a skinneimbe rakni Black Blingeket, és akkor nézzük a skinneimet. Dark Bomber egyik kedvencem, Eminem, várjál, előbb, akkor menjünk a favoritesre. Na, Dark Bomber, régen nagyon szerettem, Eminem, Billie Eilish, nagyon sokat használom, Snoop Dogg, ennek nem tudom mi a neve, valami FNC sem tudom, ez most lehetett megkapni sushi. Ezt sokat használtam, Hope-ot, Manikot is, ennek nem tudom mi a neve, de ezt sokszor használom, ennek nem tudom mi a neve, a Renegade Z-et sokszor használom.